Egy vérbeli képzőművész és egy vérbeli fotóművész lesz a mai adás palettáján. Színes egyéniségek színes alkotásaikkal, na meg színesebb élettörténetükkel. Szóval induljon is a Laboda! Akkor bemászok az arcodba, jó? Kanovics Gábor fotóművész teljesen belemászik az arcomba. Kiderül sajnos, hogy olyan rossz fotómodell vagyok, hogy még rendesen mosolyogni sem tudok. Pici mosolyt kérünk. Nem, ez mi mosoly, nem mosolyogunk inkább. Na tessék, mosolygásból megint megbuktam. De nem számít, nem is azért jöttem, hogy rólam legyen szó, hanem Gáborról. A műtermében találkozunk, ahol szebbnél szebb fotók lógnak a falon. És mosoly, neves egy röhögi bar, Isten. Jó, de ez is mi mosoly volt, most kérünk egy nem igazi nagy röhögést. Emma, jobb, kicsit dönts oldalra. Emma, jobb. Gáborról tudni kell, hogy nem mindennapi sikereket tudhat magáénak. De mindenről csak sorjában. Az édesapám akkor gondolta, hogy már rendeztetve, amikor egyetemen kezdtem tanítani. Német Ilona képzőművész és tipográfus. Izgalmas alkotásai mindig nagyot szóltak. Beszélgetünk a kezdetekről, a művészetről, az egyetemi tanárkodásról, na meg a legújabb projektjéről is, és szigorúan ebben a maszkban, mivel vigyázunk egymásra és másokra is. Mikor találkozott először életében a művészettel? Hát ez egy nagyon nehéz kérdés, mert nem tudom, hogy mit tekintünk művészetnek, vagy inkább azt mondanám, hogy nálunk a családban mindig eredeti képek lógtak a falakon. Tehát lehet, hogy hogy az volt az első. Tehát, hogy eldőlt már ez abban a pillanatban, vagy tulajdonképpen eldőlt már, hogy ez képzőművészet lesz ez az irány? Hát ezt nem tudom így, szóval, hogy szerintem műfajon az ember később gondolkodik. Tehát az alap az a rajz. Igen. És valami kreatív tevékenység. Hát az én esetemben ez volt az a bábkör, ahol mondjuk bábokat is készítettünk, meg énekeltünk, meg játszottunk. Akkor jártam zeneiskolába, és jártam rajziskolába is. Tehát a rajziskolában igen, ott különböző technikákkal találkoztam. De mondjuk az, hogy rajz az érdekelt, az úgy elejétől fogva szerintem jelen volt. És aztán a textil. Tehát eredetileg textilt akartam tanulni. De mondjuk azt lehet, hogy azért, mert hogy az egy eleve egy ilyen sztereotíp női dolog, hogy nők akkor textil, tehát lehet, hogy ez innen jött. Tehát hogy vannak ilyen előítéletek, ami akkor is működik, hogyha az ember nem tud róla. Ilona szülei nem nagyon szerették volna lányukat művészi pályára küldeni. Nem tartották a képzőművészetet rendes szakmának. Igen, igen, ez különben ez egy nagyon traumatikus élmény, és az, hogyha tőlem most kérdezik, hogy hoznak ide gyerekeket, akkor mindig azt mondom, hogy ha a gyerek szeret rajzolni, akkor nyilván van tehetsége. Mert ezt egyébként nem is lehet igazából megállapítani. Tehát azóta mondjuk most már van mögöttem 14 éves egyetemi tapasztalat, és tudom azt, hogy a tehetség az teljesen más, mint a rajzkészség. De ezt az én szüleim nem tudták, mert hogy nem volt semmilyen tapasztalatuk ezzel kapcsolatban. Az édesapám akkor gondolta, hogy van rendes szakmám, amikor egyetemen kezdtem tanítani, ami egyébként egyáltalán nem igaz, de ő ezt gondolta. Tehát azért elfogadtatása a képzőművészetnek mondjuk úgy, mint egy hivatalos vagy rendes foglalkozás, azért az nem olyan egyszerű. Főleg olyan családban, ahol mindenkinek valami egzakt szakmája van. Tehát a tanárság az azért volt egzaktabb, mert az édesanyám is tanító, ő volt egész életében. Tehát az egy olyan konkrét dolog, hogy valaki tanít. Valaki valamit nem akar, és tehát hogy a környezetemben nekem valamit nem akar, és én mégis azt akarom, és megyek a célom után, azért ott az egy komolyabb elhatározás. Igen, ezt éppen akartam mondani, hogy eléggé elszánt voltam szerintem. Tehát mondjuk az még belefért, hogy a szüleim nem engedtek el textilt tanulni, mert el akartam menni Rózsahegyre tanulni, ott volt egy ilyen textilipari középiskola. Abba egyébként igazuk volt. Mert aztán gimnáziumba jártam, és aztán később láttam az egyetemen, hogy gyakorlatilag jobb azokkal a hallgatókkal dolgozni, akik gimnáziumba jönnek. Ez azért van, mert nincsenek annyira szakosodva már fiatalkorúban. Tehát ebből a szempontból szerintem jobb volt. Nem tudom pontosan azt, hogy nagyon meghatározó időszak az a középiskolai időszak, és mondjuk legtöbb barátom, akikkel mai napig is tartom a kapcsolatot, ők abból az időszakból származnak. Tehát lehet, hogy az is számít, tehát, hogy milyen emberekkel találkozik valaki. Tehát abban mondjuk igazuk volt, és aztán már később nem gátoltak abba, hogy ilyen főiskolára menjek, bár az is igaz, hogy textilre jelentkeztem textilszakra, és rögtön a felvételén átléptem grafikára. Kanovics Gábor 18 éves korában kezdett el fotózni, és azóta nincs olyan nap, hogy ne kattingatna pár képet. Akkor kezdtem el fotózni, amikor befejeztem a középsulit, és rólam azt kell tudni, hogy minden hónapban új hobbim van, és akkor kipróbáltam a fotózást is, és aztán ez egyetlen hobbim, ami így rajtam maradt, és azóta is csinálom. Ebből is élek most már, de
most már 12 éve élek ebből nagyjából, de a hobbim is, úgyhogy ha megyünk kirándulni, vagy megyünk Pozsonyba sétálni hétvégén, akkor mindig van egy kis öreg Voigtländer fényképezőm, és akkor azzal fotózok filmre például. De ezt a klasszikusot adtad be, vagy? Hogy hát ugye akkor még nem nagyon volt Instagram. Akkor tehát, muszáj volt a klasszikus utat bejárni, mert digitális fényképező, kis kompakt fényképezők, azok még abszolút, volt egy 2 megapixeles digitális fényképezőn például, hogy vagyonért vettem, az még semmire nem volt jó. Nem is volt manuális, hanem az teljes automata fényképezők, és akkor még mindenki, aki kicsit komolyabban gondolta a fotózást, az tükrös filmes gépet vehetett csak, tehát más még nem létezett. Utána pár évére rájöttek ki a digitális tükrösek, annyiba kerültek, mint egy autó, úgyhogy én még ilyen 4-5 évet simán fotóztam, sőt még újságnak is fotóztam 4 évet filmre. Gábor már az első fotóival is díjakat nyert. Szerintem nagyjából rögtön én beküldtem a fényképeimet, tőkési malmot fotóztam, meg ilyen hasonló érdekességet, mindenki fotóz. A környéken beküldtem egy fotóversenyre, és ott 5 kategóriából 4-et nyertem, és abszolút győztes is én lettem, és addig életemben nem is volt még ilyen sikerélmény. Azt tetszik a fotózásban, hogy fotóversenyzésben azért versenyeztem évekig, hogy ott nincs protekció, nincs igazából semmi előnyt nem lehet szerezni senkivel szemben, hanem teljesen ismeretlenül, ha például Amerikában nyerünk egy fotóversenyt, akkor az teljesen ismeretlenül nyerjük, és a fénykép nyeri meg. És ez egy olyan löketet ad szerintem, hogy mindenkinek meg kéne tapasztalnia valamiben. Gábor a fotográfia nagymesterétől tanult, Szipál Mártontól, a világhírű magyar fotóművésztől. Aki tanított fényképezni, Szipál Márton, ő tanított, portréfényképezést ő tanította. Ő mondta, hogy ő úgy kategorizálja a fotósokat, hogy vannak a hobbi fotósok, aztán vannak a fotósok, akik csak kattogtatnak, és csak rengeteg fényképből kiválasztják a jó fényképet. Aztán vannak azok a fényképészek, akik például sportot fotóznak, akik ebből élnek, de nem visznek vele művészetet, ez a munkájuk, csinálják. Aztán vannak azok a fotósok, akik fénnyel és ésszel képet készítenek, ők a fényképészek. És azt mondta, hogy aki meg ebben meg is tud élni, az meg a fotoművész. Úgyhogy kategorizálta ő is. Tényleg most már millió-millió ága van a fotózásnak, és pont a digitális technika miatt a úgymond alját, tehát a egyszerűbb dolgokat, azokat szinte mindenki tudja csinálni. Aztán milyen minőségben az más kérdés, de például a weboldalra termékfotókat, egyszerű termékfotókat szinte mindenki tud csinálni. Hogyha a legtetejét kellene fotózni, például a gyártónak, akkor jön szóba egy termékfotós például. De éppen ezért, hogy ezt a hierarchiát így felállítottad, és hogy felállítatta veled valaki, a tanárod, azt kérdezném meg, hogy te szerinted ebben a hierarchiában hol mozogsz? Attól függ, hogy én, megmondom őszintén, ahogy látom, attól függ, hogy melyik ágában a fotózásnak. Termékfotózásban például mindenképpen a tetejét fotózom, ezt látni az ügyfelekből, gyártóknak fotózunk, stb. Úgyhogy ez a termékfotózás ebben. Mondhatni, hogy ebben is van művészet, de igazából a világon semmi művészet nincs benne, hanem ezt úgy hívják szépen magyarul, hogy technikai fotózás. Itt a technikáját kell tudni, itt a hát konkrétan a fényképészeti technikákkal játszunk. Ebből is élek, és amit meg szeretek csinálni, az meg a fotoművészkedés, amikor saját magam valami zakkancságot kitalálok, vagy épp szépet, és ezt próbálom megvalósítani fényképen, portrék. Minden díjam, amit valaha nyertem fotóváros, az mindig portrékén nyertem, soha nem volt más fénykép. És miért a grafika? Azért, mert pontosan ezek miatt a barátok miatt a középiskolai időszakban sokat olvastam, és elég sok illusztrációt csináltam. Tehát azok inkább, igen, hogy illusztrációkat különböző, tehát meg is jelentek akkor abban az időben az új szóban. Úgyhogy, tehát hogy igen, hogy ilyen irodalmi művekhez, tehát versekhez vagy novellákhoz, és aztán ebből következett az, hogy logikusabb lett az, hogy valami ilyesmit tanuljak. De egyébként abban az időben nem lehetett külföldre menni, grafikát sem tanulni, mint ahogy képzőművészetet sem, hanem iparművészetet lehetett csak, és ezért a iparművészeti főiskolára jelentkeztem, és ott a textil szakról átléptem a könyvművészet és tipográfia szakra, amiben benne volt a grafika. Tehát tulajdonképpen igazából tipográfiát és könyvművészetet végeztem, és könyvillusztrációt. És rögtön ugranék is egy kicsit, ami nagyon megfogott engem, az a punk tanítás.
az úgynevezett punk tanítás. Ez, én számomra ez nagyon tiszta különbség volt, tehát én most már egy éve nem tanítok egyébként az egyetemen, de hát a tapasztalatom megvan. Tehát a punk tanítást nem arra értettem, hogy a diákokkal voltam punk, hanem a rendszerrel szemben. Tehát kifejezetten azzal, hogy az egyetemi rendszer is, meg az összes intézmény, tehát az intézményi rendszer az sok minden gátat állít a szabad gondolkodásba, vagy a szabad tevékenységbe. Ez vonatkozik az egyetemekre is. Tehát nyilván van egy bizonyos egyetemi keret, amit muszáj betartani ahhoz, hogy az ember dolgozni tudjon, vagy hogy egyáltalán tanítani tudjon, vagy hogy legyen egy bizonyos fajta értékrend, amit a diákoknak is átad. De ezen kívül, szóval nagyon sok olyan gátlás van, ami mondjuk azt a fajta tevékenységet, például a nemzetközi együttműködés nagyon nehézé tette volna, amit én szerettem volna elejétől fogva csinálni. Tehát volt egy csomó olyan dolog, amikor a rendszert nem fogadtam el, és erre mondtam, hogy punk módon csináltam, mert az igazi akadémiai résztvevő vagy tag, az azt csinálja, hogy megpróbálja a rendszert megváltoztatni maga körül. Tehát az egész rendszert változtatja, és az egyébként utólag nézve hatékonyabb, mert akkor a rendszer is, ha egy picit is, de a rendszer is változik. Hogyha valaki punk módon csinálja, az azt jelenti, hogy áthágja a szabályokat, megoldja valahogy, viszont a rendszert nem változtatja. És ez szerintem, tehát ez a saját magam tevékenységére ez egy kritika is, hogy kellemesebben éreztem magam, lehet, hogy azoknak a diákoknak, akik éppen velem voltak, azoknak jobb körülményeket tudtam teremteni, de mondjuk a következő diákoknak, akik mondjuk akár most vannak ott, vagy közben is, azoknak nem voltak meg azok a körülmények. Uh-huh. Tehát ilyen értelemben. Ami a diákokkal való távolságot illeti, az idővel növekszik. Tehát amikor elkezdtem tanítani, akkor voltam szerintem 42 éves, vagy nem tudom. Tehát akkor nyilván közelebb voltam hozzájuk korban, és ez a távolság ez nem csak a korra, hanem a megszerzett titulusokkal is növekszik. Tehát az embernek mindig tudnia kell, hogyha ki van írva az ajtajára a neve előtt nem tudom hányfajta mindenféle elnevezés, az már eleve egy távolságot teremt, és nem is érdemes arra játszani, hogy nincsen ez a távolság, mert azzal csak sértjük a többieket. Tehát én próbáltam, tehát nálunk mondjuk a képzőnözetben eleve nagyon szoros a viszony a diákokkal, mert nagyon kevesen vannak, és rengeteg olyan téma kerül szóba, ami teljesen személyes, magán, mit tudom én, tehát hogy nagyon sok olyan dolog kerül elő, amikor teljesen őszintén beszélgetünk a diákokkal. Tehát nincs az a fajta távolság, mint mondjuk egy egyetemi előadáson. Persze. És azért aztán nyilván nagyon közel kerülünk egymáshoz, de akkor is van egyfajta hierarchikus távolság. És ebből kifolyólag szerintem nem lehet bratizni a diákokkal. Tehát, hogy van egy színvonal, amit meg kell tartani, és a diákoknak is a tájékozódását szerintem nagyban segíti, hogyha tudják azt, hogy mi az a határ. Tehát mondjuk soha nem rúgtam be a diákjaimmal, mert szerintem a diákkal nem berúgni kell, hanem jó színvonalú egyetemi oktatást kell neki biztosítani. Vagy nem kell, mit tudom én, lemenni ezért, nem tudom micsodába, egyébként se, vagy nem kell panaszkodni a saját betegségeinkről, elmondani a családi problémáinkat, mert nem tartozik a diákokra. Tehát van egy bizonyos határ, amikor mi szolgáltatást nyújtunk nekik. Ezzel a titokzatos női portréval nyerte el Gábor élete egyik legnagyobb díjat. Igen, az még most már jó régen, 2012 karácsonyán volt, amikor Abu Dhabiban a Emirates Photography Competition, itt pont mögötted, ami van, portréfotómmal nyertem egy díjat. 20.120 fénykép közül választották ki, amúgy ez egy nagy elismerés volt. Tehát sok munka van egy ilyen képben? Nem. Nem? Nem, tényleg nem. Amúgy szinte egyik képen sincs sok munka. Abból sok munka van, amíg rájövök, hogy ezt hogy csináljam, és fotózunk. Ezt amúgy Budapesten tanítottam 3 évet, és ő volt a Danka, úgy hívják a lányt, ő volt a fotosulinak a modellje, és a diákok olyat kértek, olyan világítást, két falon fotóztunk, egyik falon volt fehér hátteres, fehér ruhás hölgyet, hogy tudunk fotózni, másikon pedig fekete ruhás, fekete hátteres hölgyet, hogy az tuti nem lehet, és ott lehet olyat világítani, és mutattam, hogy ettől függetlenül ugyanúgy működik minden, ha valakin fekete ruha van és fekete háttér, ugyanúgy világítunk, mint az előtt. Ez is egy lámpa, majdnem minden fényképen hogy egy lámpával van világítva, maximum kettővel, de általában egyel, és ez is egy lámpás világítás, van egy derítése alulról, és mögötte ez a fekete, mindenki más lát bele, valaki csillagokat, stb. Ebben egy erdő hátteret. Semmi nagy varázslat nincs benne, ez egy hungarocell lap lefestve feketére, és azért vannak ezek a pöttyök benne, mert kipotyogott a festék. Nagyon jó. Ennyi. Tényleg. Ez a történet. Úgyhogy ezt a fotosuliba csináltam a diákoknak mintaképnek ott a suliban, és aztán ismerősen beszélt rá, hogy küldjem be fotóversenyre. Jó, és nem kerülhetem meg a kérdést. Canon vagy Nikon? Nem Nikon, de amúgy tök mindegy. Nem a Nikon Canon tartom fontosnak, hanem a fényt valójában, röviden a fizikát. Azt kell megtanulni amúgy
fotózásba valaki el akar érni egy szintet, akkor abszolút nem lehet kihagyni alapot, amit most kihagy mindenki, aki fotózni fog, és akkor valamilyen szintig el tud jutni, marha jó fényképe lesznek Instagramon, de onnan tovább lépni még egyet nem lehet, hanem vissza kéne menni a legelejére, és onnan megtanulni mindent, mert ha egy ügyfélnek fotózunk reklámot például egy nagyobb cégnek, ahol a marketingesek konkrétan tudják, hogy mit szeretnének, azt már nem tudják csinálni így egy fotós, ha nem tudja alapoktól egészet. Hogyha fény, akkor ez fontos. Fény a fontos, úgyhogy igazán most nekem holnap kicsinálni egy tök más fényképezőre a fényképezőm, ugyanolyan képeket csinálnék. Ez egy nagy hiba azt gondolni, hogy jobb fényképezővel jobb fényképek lesznek, rosszabban, olcsóbban, meg rosszabbak. És Gáborunk azt is elárulja, hogy mitől lehet valaki jobb fotós. Például a tanárom azt mondta, hogy ha jobb fotós akarok lenni, akkor olvasok, vagy nézzek Da Vinci festményeket például. És igaza volt, azóta a festészet nagyon érdekel, festőknek nézem a képeit, úgyhogy más művészeteket is belevonok abba, hogy jobb fotós legyek. De ez nem tudatos, hanem tényleg érdekel, és azt nézem. Érdekes, de Gábor egyik fotójának se a címet. Szintén a tanárom mondta azt, hogy a célja egy portréfotónak semmi más, mint az, hogy kirakjuk a falra, és marha jól nézott ki. Ennyi. Jó ránézni, tök jó dolgok jutnak róla eszembe, például ezért nem adok képeimnek soha címet, egyik képemnek sincs címe. Azzal, amivel Abu Dhabiban nyertem, annak például az a frappáns címe, hogy Danka, mert kötelező volt címet adni neki, és Danka a modell, tehát ennyi a címe, hogy Danka. El tudom képzelni, hogy ott Abu Dhabiban, Danka, igen. Na de, ha te is más látsz azon a képen, én mint fotós végképp más látok, mindenki más lát, és én nem szeretném befolyásolni azt, hogy neked milyen jó dolog jut eszedbe arról a képről, kire emlékeztet. Ha emlékeztet egy régi barátnődre, akkor én kinyírom a címadással is a te emlékeid, és akkor annatok kezdve azt fogod gondolni, hogy ő tényleg a Danka, nem a régi barátnőd, úgyhogy ezért nem adok címet se. Német Ilona mindig dolgozik valamin. Most is egy izgalmas projekt van készülőben. Az utolsó projekt egy olyan munka, amin 3 éve dolgozom. Ez egy olyan értelemben szokatlan az én számomra, hogy ennyire hosszú időn keresztül nem szoktam egy dolggal foglalkozni. A kiindulás a Dunaszerdei cukorgyárnak a megszüntetése volt, amin éveken keresztül gondolkodtam. Tehát 2007-ben szűnt meg a cukorgyár, és tulajdonképpen 10 évvel később kezdtem el ezzel foglalkozni. De ez azért van így, mert ahogy az ember, tehát hogy járkálok Pozsonyba szinte minden nap, és mindig elmegyek ez mellett, a üres terület mellett, akkor mindig úgy eszembe jutott, hogy de hogy miért kellett ez. És aztán hogy elkezdtem ezután kutatni, és főleg a gazdasági okai érdekeltek ennek a dolognak, és az, hogy ez hogyan lehet mondjuk művészeti eszközökkel, vagy milyennek az a fajta tanulsága, amit érdemes képzőművészetben megmutatni. De nem képzőművészetben, mert tulajdonképpen arról van szó, hogy a művészet arra szolgál, hogy a világot jobban megértsük. És azt gondoltam, hogy ha ezt a cukorgyári dolgot feldolgozom, akkor lehet, hogy valami olyan információkhoz jutok, ami zárójelbetéve információt, vagy idézőjelbe, hogy lehet, hogy jobban segít megérteni azt a világot, amiben most élünk. Tehát akár gondolunk a nacionalizmusra, a populizmusra, arra, hogy a politikai döntéseknek mik a következményei, és azok hogyan jelentkeznek az emberek életébe. És akkor elkezdtem ezzel a cukorgyárra foglalkozni, és persze, hogy hogyan egy ilyen dolga, főleg képzőművészként, és akkor először elkezdtem kutatni a szlovákiai cukorgyárakat, 10 volt belőle Szlovákiában, és akkor egy fotós, Olja Triaska, Stefanovics fotósa, végigjártuk az összeset, végigfotóztuk, és különböző emberekkel találkoztunk, akik szakemberek voltak egyes cukorgyárakban, és ez a történet így tovább növekedett. Egészen addig még aztán 2018-ban ebből csináltam egy kiállítást a Pozsonyi Kunsthallében, ahol létrehoztunk egy süvegcukorgyártó manufaktúrát is, ahol embereket alkalmaztunk, akik ott dolgoztak, akik régen cukorgyárban dolgoztak. És aztán mostanra ez addig nőtt, hogy ebből lett egy ilyen nemzetközi projekt, egy Kreatív Európa pályázatot megnyertünk hozzá, és most olyan kiállításokon dolgozunk, ami külföldön van, és egy könyvet készítek most, aminek rövidesen most van a leadás ideje. És ebben az esetben már a könyv az tulajdonképpen azzal foglalkozik, hogy ebbe az egész globális cukortörténetbe belehelyezzük a közép-európai cukorgyártás történetét, aminek a gyökerei a 19. század közepében nyúlnak. És most jöjjön egy kis gyors talpaló portréfotózásból, vagy gyors talpaló modellkedésből, ki tudja. Ez tulajdonképpen milyen fajta fotózás? Ez egy érdekes, nem is tudom, hogy más egyáltalán csinál-e, nem rajtam kívül, hanem az eredeti fotostúdión kívül. Ez a párizsi Harcourt fotostúdió, és
három éve voltam náluk tanulni ezt a világítást, és akkor voltak 80 évesek, amúgy arról híresek, egy ilyen legendás fotostúdió Párizsban, van egy olyan, csak színészeket fotóznak, és van egy olyan mondásuk, hogy nem vagy igazi francia színész, amíg nem fotózott Le Harcourt, hogy ő tényleg ilyen, tényleg a legnagyobb sztárokat, és azt kell tudni róluk, hogy sehova nem vonulnak ki fotózni, mindig hozzájuk kell menni, úgyhogy őnáluk van egy stúdiójuk Párizsba, és oda kell menni, és ott fotóznak le. Ők csinálják a színészekről azokat a színész portrékat, amivel lehet házalni. De is mitől specifikus ez a? Attól specifikus, hogy most amivel fotózlak, azok filmes lámpák, tehát filmforgatásokon használják ezeket, nem ilyen kicsibe, hanem ilyen bazi nagyokba, ilyen több méteres lámpákba is, akár kisebbekbe, stb. És állandó fénnyel fotózlak, tehát nincs villanás, hanem ha most megint csak lefotózlak, akkor igazából azt fotózom, amit most látok. Nem, minden fotostúdió úgy működik, hogy vakuval fotózunk, ugye, és azok villognak. Itt most semmi nem villog. Pont. Vaku vezet világtalan. Így van. Úgyhogy ennek az a érdekessége, hogy ezek ilyen spéci, úgy hívják, hogy Fresnel lámpák, és a Fresnel lámpára annyit kell tudni, hogy pontosan úgy néz ki, mint egy világító torony. Ugyanaz a lámpa, mint ami a világító toronyban van, hogy egy szűk részen világít csak ki, és azért tudok ilyen csíkokat rajzolni arcuk. Nagyon jó. Még lefotózlak. Márki bármit mond, de most tök jól vagy. Kicsit döntsd arcod oldalra. Még egy picit erre. Lejjebb a fejed egy kicsit. Kicsit lejjebb a fejed. Igen. És mosolj. Neves egy röhögj, bár. Isten. Jó, de ez is mi mosoly volt, és most kérünk igazi nagy röhögést. Emma, jobb, kicsit döntsd oldalra. Emma, jobb volt. Meg sem mozdulj. Én már nem merek. Picit feljebb a fejed. Kicsit döntsd egy oldalra még. Isteni, végeztünk. Mit is mondhatnék a mai adás zárásaként? Az ember lelke mindig szebbé válik, ha ilyen remek művészekkel beszélget, mint Németh Ilona és Kanovics Gábor. Hogy mit kívánok nekik? Hát még rengeteg-rengeteg műalkotást, kiállítást és díjakat.